Legutóbb azzal búcsúztunk el, hogy a következő lépés a mechanikus gyomírtás lesz. Ez a sorok között traktorral történik, a sorokon belül pedig úgynevezett biorobotokkal, kenyérgőzös földgyalúval, a facsöves szoláriumban, közismertebb nevén kapákkal. A sorközművelésnek egyébként nem csak ez a célja, hanem hogy kicsit fellazítsa a földet a dohány gyökerénél. Miután a locsolástól megkeményedett a felső réteg. Itt látszik előtte milyen volt, és utána milyen lett. A kapálás után következik egy újabb locsolás. Azt is mondhatjuk, hogy a kapálással egy menetben, mivel szerencsénk volt, és az időjárás kedvezett egy kicsit. Annyira nem, hogy essen az eső, csak pont annyira volt felhős az ég, illetve alacsony a hőmérséklet, hogy nappal is mehetett a tifon. Arról nem is beszélve, hogy kapálni is jóval kellemesebb ilyenkor, mint 35 fokban.
Egyébként csak érdekességként mondanám el, hogy az első locsoláshoz megközelítőleg 1,5 millió liter vizet használtunk fel. Ahogy ehhez a másodikhoz is annyira van szükség. Csak a kapálás végén a locsoló utolsó fogása maradt éjszakára. Ez sajnos azzal jár, hogy valakinek kint kell tölteni az éjszakát a dohányföldben. És néhány óránként ellenőrizni, van-e esetleg valami probléma. Most, hogy ez is lezajlott, nagyjából egy hétig nincs túl sok teendő a dohány körül. Eddig tehát összesen megközelítőleg 3 millió liter vizet nyertünk ki a kútból. Ezt az ismeretterjesztő műsorokban úgy szokták mondani, hogy ez elég lenne egy olimpiai úszómedence megtöltéséhez. A következő videó elkészültéig remélhetőleg látványos fejlődésen fognak keresztül menni a dohánybokrok. Iratkozzatok fel, ha tetszett a videó!